Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, küldj nekem egy lájkot, és kommentbe írd meg nekem, hogy legközelebb mit készítsünk el együtt, közösen. Ez a csatorna azért jött létre, hogy lássátok, hogy milyen egyszerűen meg tudtok otthon bármit sütni, főzni, adalék anyagok nélkül, és összességében nekünk is volt egy út, amin elindultunk, és ami által úgy döntöttünk, hogy innentől kezdve minél kevesebb dolgot veszünk meg a boltba. Itt közben látjátok, hogy darabolom fel a kakast, a szárnyát, így a levesbe is lehet a végét tenni, de most ugye minden részét a kakasnak most bele fogok tenni a pörköltbe. 2 darab kakast darabolok itt fel, itt éppen a combokat vágom le, én ezt is most itt több részre fogom darabolni, mert a pörköltbe én jobban szeretem így, sokkal szebb, hogyha a tányérra kiszeditek, hogyha úgy a húsok egy picit kisebbek, mert ez nagyon-nagyon szép kakas, tehát gyönyörű nagy combjai vannak, és a májat és az uzát látjátok most, hogy vettem ki, itt a lába, ezt egy picit majd félreteszem, itt a vért egy picit le kell róla mosni, és amikor ugye mindent kivettél belőle, akkor folytatjuk a darabolást, itt volt a kakastöke, ugye ez is megy bele, és utána szépen vágom le tovább ugye a combot. Nem a kedvenc elfoglaltságom a húsnak a darabolása, főleg amikor egy picit erősebb is már a hús, és bárdozni is kell, de rá kellett erőszakolni magamat, mert ugye ez is hozzátartozik ahhoz, hogyha mi ugye az mellett döntöttünk, hogy nem veszünk több bolti csirke és semmilyen jellegű húst, de ez is volt egy folyamat, amin keresztül mentünk, és többszöri csalódások a megvásárolt húsokban, hogy más volt az állaga, az íze, és ugye most már tudjuk, hogy milyennek a boltban kapható csirkék, a hormonkezeléstől kezdve mennyi minden rossz, ami összességében nem jó. És sokkal tisztább az a hús, amit te foglalkozol vele, azt az állatot te eteted, te viszed végig ezt a folyamatot, és amikor levágod, ugye az egy teljesen más, mint amit a boltba kaphatnál, vagy törekedj arra, hogy ilyen helyről vásároljál húst, mert vannak ilyenek is. Én mindenféleképp azt javaslom, hogy ne a boltokba vásárold meg a húst. Ezt vonatkozik ugyanúgy baromfira is, és sertésre is. Semmilyen húst ne vegyél, csak hentestől vásárolj, és ha lehet, akkor baromfit is olyan helyről vásárolj, ahol nem ez az ipari üzembe történnek ugye ezek a hibrid húsok, vagy minek is hívjam, hanem tényleg egy kis háznál vannak mondjuk, és ott tartja a csirkét, eteti őket, és ő vágja le, tehát, hogy normál körülmények között vannak tartva, normál takarmányozással, és sokkal, hidd el, megéri utána járni, mert sokkal jobb minőségben is, ízben is, mindenben az a hús. Közben itt látjátok, hogy akkor vágtam itt tovább a húsimat, itt a mellét vágtam most éppen le, azt is kisebb darabokra szoktam felvágni, szépen lefejtem róla a mellet, a mellcsontot azt én ketté szoktam vágni, úgy teszem bele a pörköltbe, és tényleg minden. Én a pörköltet így szeretem, hogy akkor a kakas minden részét beletesszük. Amikor így felvágtátok, akkor a tüdőt azt ugye ki szoktam venni, azt nem szoktam beletenni. Itt a combot is látjátok, hogy én ketté vágtam, mert nagyon gyönyörű nagy a comb, és én szeretem, hogyha tényleg
amikor a tányérra kiszedjük a pörköltet, akkor olyan kisebb húsik vannak, és nem egy ilyen nagy comb kerül a tányérunkra. Tehát ezt mindenki, ahogy szereti, úgy darabolja fel magának, és keresem itt a másik combot. Ez a felső comb, itt is látjátok, hogy itt tényleg kisebb darabokra próbálom vágni. És amikor ezzel kész vagytok, én ezt előző nap csináltam, ezért a végén majd le fogom fóliázni a húsit, és beteszem egy éjszakára a hűtőbe. Saját magamnak könnyítettem most ezzel, hogy másnap már csak a főzéssel kelljen foglalkoznom, illetve a terv az volt, hogy nekem a gyerekeim a pörköltet imádják ugye nokedlival, és hogy mellette ugye sütök egy kenyeret is hozzá, és összességében így sokkal egyszerűbb egy kicsit előkészíteni a dolgokat, akkor másnap nincs annyi minden, amivel foglalkoznod kell. Itt megvelegettem a saját vállamat. Ezt összességében igen, egy elismerés magamnak, és megveregettem a vállam, hogy igen, ezt is megcsináltam, ezt is beiktattam a pluszok közé, mert mindig azt mondtam, hogy én biztos, hogy nem fogok 4 gyerek mellett még kenyeret sütni, és ahhoz képest már, ahol most tartok, rengeteget változtam, rengeteg mindent elfogadtam, hogy igenis meg kell csinálni, hogyha én ragaszkodok ahhoz, hogy az asztalra kerülő élelmiszer a lehető legjobb minőségű legyen. Itt előkészítem a hagymát, én a 2 kakashoz most egy olyan 6-7 fej hagymát fogok felkockázni. Itt látjátok, hogy annyira nem törekszek egyforma darabokra, mert úgyis meg fog majd puhulni, és pici zsíron, én csak zsírt használok, nem használok olajat, csak mangalica zsír, ezt is ugye mi készítjük, és ezen fogom megdinsztelni a hagymát. Amikor elkezd a hagyma puhulni, én nagyon szeretem egy picit megsózni, ezáltal egy kicsit hamarabb fog puhulni a hagymánk, és utána, amikor már egy picit kezd színt kapni, hát ez egy kicsit hosszabb folyamat, néha megkevergeted, és én szeretek rátenni egész köményt, hogy kipattogjanak a szemek. Ez nagyon-nagyon finom így, hogyha így készíted és kezded a pörköltet. Itt látjátok, hogy még nagyon kezdeti állapotban van a hagyma. Fontos, hogy olyan edényben tegyétek fel, amiben nem ragad le a hagyma, és akkor nyugodtan ott tudjátok hagyni, és csak néha elég, hogyha megkeveritek a hagymát. És itt teszem rá az egész köményt. Itt egy pár másodpercet vártok, kipattognak ugye a szemek, és itt már azért lehet, hogy a videóban nem annyira látszik, de már azért kicsit oda van pirulva a hagymám, egy nagyon pici színt kapott, ennyi elég is, és mehet rá az összevágott húsi. Minden részét beleteheted, kivéve a májat és a kakastökét, ezeket elég, hogyha a főzési idő végén teszitek majd hozzá. Én nagyon-nagyon szeretem fehéredésig átkavargatni a húst, és a felöntés előtt, és ilyenkor persze a fűszerekkel együtt. Én erre tettem 3 evőkanál sót, ez erdélyi só, ugye ennek nagyon-nagyon magas az ásványtartalma, tehát bármihez nyúlok, annak megvan mindig a jó oldala és a jótékony tulajdonságai, ezt mi Erdélyből szoktuk hozni, és erre teszek utána még a húsinkra egy jó nagy, hát olyan pupos evőkanál, őrölt köményt, én azt még nagyon szeretem hozzá, annak ellenére, hogy tettünk egy picit már a hagymára, de még kell hozzá, és egy nagy evőkanál fekete borsot. És akkor ezekkel a fűszerekkel átkavargatom, és utána, amikor ezt jól átkavartam, akkor lehet majd
felönteni a pörköltet, annyi vízzel, hogy a hús azért úgy húsvíz alatt legyen, tehát szépen ellepje a víz a húsikat. De tényleg fontos, hogy a fűszerekkel, amennyire ugye tudod, egy kicsit kevered, összerázogatod, hogy minél jobban átjárja a húst a fűszerek. És itt már látjátok, hogy fehérednek ki a húsik. Én nagyon-nagyon szeretek még beletenni zöld paprikát, erős zöld paprikát, nyugodtan tehetsz bele akár egy pár pici paradicsomot is, hogyha van. Nekem az most nem volt, itthon azt nem tettem bele. És fokhagymát, a fokhagyma is nagyon-nagyon ebbe a húsmennyiségbe én beletettem egy teljes fej fokhagymát, és ami nagyon fontos még, a 4-5 levél, a babérlevél. És akkor itt öntöm rá a vizet, és itt is, amikor ráöntitek a vízmennyiséget, összerázogatjátok, itt nem nagyon kell már akkor keverni, és utána már nem is nagyon kell a pörköltet keverni, elég, hogyha néha megrázogatjátok. Itt belekerült már a fokhagyma is, a zöld paprika, és akkor egy picit még tényleg összerázogatjátok. Itt még fogok rá tenni vizet, és utána a pörköltünk igazából rendben is van, takarjátok le, és én ezt a kakast egy 3 óra hosszáig hagytam itt puhulni. Annyi kellett neki. És a piros őrölt paprikát, azt csak akkor tesszük majd rá, amikor már kész van ugye a pörköltünk, puha a hús, és akkor fog rákerülni majd a pörköltre. Itt látjátok még, hogy még teszek hozzá vizet, közben megrázogatom, eligazodnak a húsik, és utána szépen letakarom a pörköltet, és hagyom, hogy puhuljon. Itt rákerül a fedő, és ezt nyugodtan itt hagyhatjátok egy 2-3 óra hosszáig. Itt már letelt ugye az idő, és látjátok, hogy milyen gyönyörű, de még egy nagyon picit én visszatettem, hogy puhuljon, és ami nem mondtam, hogy nagyon fontos, hogy olyan közepes lángon elég, hogyha a pörköltet ott hagyod, amíg puhítod a húst. Itt én kivettem egy húsit, és megnéztem, a lábát is meg szoktam nézni, és mindegyiket úgy látom, hogy puha, már pedig itt látszik is, hogy puha, nagyon könnyen belemegy a villa, akkor kész van a pörkölt, és mehet rá az őrölt piros paprika. És utána még egy pár percig azt hagyjátok, vagy egy olyan 4-5-10 percig azért szoktam hagyni, és a paprika is jól átjárja ugye a pörköltet, és ezzel kész is van. Nyugodtan kóstolhatjátok itt még, hogyha valamit szeretnétek még beletenni, de nekem ezek már így beváltak, és tudom, hogy mennyi só és mennyi sóbors, illetve fűszerek kellenek hozzá. Általában mindig jó szokott lenni. És ha ez kész, akkor készíthetjük hozzá ugye a nokedlit, amit mindjárt mutatom, hogy hogyan fogunk összekeverni. Amikor ráteszitek az őrölt paprikát, azt is szépen rázogassátok úgy össze a pörkölttel, hogy minél több helyre ugye belekerüljenek a húsik közé, és tényleg egy pár perc rotyogás után már el is tudjátok zárni, vagy vegyétek le takarékra, hogy ugye meleg maradjon a pörkölt, ameddig ugye a nokedlit elkészítitek, de már hamarabb is el lehet kezdeni ugye összekeverni és kiszaggatni a nokedlit,
Itt még egyszer megnéztem a husit, de az uza is puha, úgyhogy tökéletes, és ugye itt fogom még beletenni, amit nem mondtam, így a végén már, a májat és a kakastökét, tehát annak tényleg szinte elég az a főzési idő, amíg a meleg pörköltbe ott van, az a 4 óra, 20 perc is akár, és kb. Annyi idő is fog eltelni, ameddig itt hagyom ezt takaréklángon, ameddig szépen megcsinálom hozzá a nokedlit, elkészítem hozzá a savanyúságot, és a kenyeret is kisütöm ugye hozzá, mert az már ott folyamatosan nekem most reggel óta kell, a vadkovászos kenyerem, és összességében így fog alakulni ez az ebéd. Itt mutatom nektek a nokedlit, ugye beletesztek a lisztet, tojást, sót, és annyi vizet tesztek hozzá, hogy olyan, hát nem azt mondom, hogy tejföl sűrűségű, mert egy kicsit sűrűbb legyen az állaga, de itt majd látni fogjátok, és ha jól elkeveritek, akkor utána egy nokedli szaggatóval forrásba lévő sós vízben ki tudjátok szaggatni. Ezt is szeretem, mert ez megint egy olyan dolog, amit én készítek, nem bolti tésztát használok, hanem tényleg a liszt, a tojás, ami ugye nálunk bio tojás, és ugye a só, semmi más nincs benne. Itt látjátok, hogy jól összekeverem, és kb. Ez az állaga lesz. Itt a pörköltemet még egyszer mutatom, hogy egy kicsit ilyen takaréklánkon hagyjátok. Ez a savanyú, amit most hozzá fogunk enni, ez egy hordós savanyúság. Én ezt el szoktam tenni mindig ősszel, és nekünk ez a téli savanyúságunk, még egy nagyon pici marad belőle, én ebbe szoktam tenni uborkát, hagymát, fokhagymát, ezt az almapaprikát, nagyon-nagyon finom, és a kicsi zöld paradicsomokat, és ezt ilyen hordós verzióba készítem, és most már ez a vége. Közben kisült a kenyér is hozzá, ez vadkovászos kenyér. Erről is találtok fent videót, hogy ezt hogyan kell készíteni. Nagyon régóta sütjük már a kenyeret, már nem vagyunk hajlandók ezt sem megvenni a boltban, de hidd el, megéri megtanulni, mert nagyon-nagyon finom, és ez is teljesen más, mint a bolti. Úgyhogy ezzel lesz a pörkölt, tálalva, vadkovászos kenyérrel, házi savanyúval, és itt mutatom, hogy a nokedlit majd itt szaggatjuk. Itt látjátok itt is az állagát, hogy milyen legyen. Fontos, hogy mindig forjon a víz a lehető legjobban, és amint feljönnek a nokedlik a víz tetejére, akkor már azért szedheted ki, de egy adagot nyugodtan megcsinálhatsz, mert nem fog attól elázni, hogyha gyorsan dolgozol. Tehát szépen gyorsan beleszaggatod, megy rá a következő, és utána már szűrheted is le, hogy ne ázzon el. És ezt én víz alatt szoktam csak leszűrni, és itt mutatom nektek a tálalást, a nokedli, házi savanyú, vadkovászos kenyér, és a nagyon-nagyon finom kakas pörkölt. Jó étvágyat kívánok nektek! Készítsétek el, mert nagyon-nagyon finom. Találtok fent videót a kenyérről is, hogy hogyan kell készíteni, és kövess be hasonló tartalmakért. A hordós savanyúságról is fogok majd tenni fel videót. Köszönöm, hogy itt voltál, és hogy megnézted ezt a videót. Jó étvágyat!